A három kívánság. Hol volt, hol nem volt, élt egyszer egy szegény ember, meg a felesége. Szerették, megértették egymást, de a nagy szegénység miatt néha összezördültek. Egyszer az asszony előbb bírt hazat, mint a férje, és azon törte a fejét, hogy mit főzzön vacsorára. Végül egy kis leveshez tett föl vizet. Arra gondolt közben, hogy miért is olyan szegények, miért nem tudja egyszer meglepni az urát egy jó vacsorával. Amint ezt gondolta, hát egy tündér szállt eléje. A tündér így szólt. Nem bánom, legyen három kívánságod, majd meglátom, mennyi eszed lesz magadhoz. Azzal el is tűnt, ahogyan jött. Az asszony hitt is, nem is. De azért az első kívánság már megszületett a fejében. Egy szál kolbászt kívánt. Abban a pillanatban már szállt is le a kéményből egy lábosban egy szép szál kolbász. Mikor a férje hazaért, elmesélt neki mindent. Már is azon kezdték törni a fejüket, mi legyen még a két kívánság. Az ember lovat, tinót, malacot akart, az asszony meg mást, nem tudtak megegyezni. Az ember rá akar gyújtani, nyúlt is a parázsért, de olyan ügyetlenül, hogy fölborította a lábost. Az asszony megjedett, és mérgesen szitta az urát. Nőtt volna inkább az orrodra, mint hogy tűzbe fordítod ezt a kolbászt. Na hiszen csak ez kellett. A kolbász már is ott lógott az ember orrán. Az asszony megjedett, próbálta, hogy leszakítsa, de az úgy oda nőtt, hogy nem lehetett. Majd levágjuk, szólt az asszony. De én nem engedem, feleselte az ember. Kívánjuk vissza a lábosba, s aztán kész. De hát a tinó, a ló, meg a malac, így az asszony. De hát így csak nem járhatok, ilyen orral te sem tudsz megcsókolni. Végül az lett a harmadik kívánság, hogy a kolbász az ember orráról menjen vissza a lábosba. Most már vacsorához láthattak, de nem ízlett szegényeknek a jó falat. Még máig is azon zsörtölődtek, ki volt az oka, hogy ezután is olyan szegények lesznek, mint voltak.